Szóval srácok, szevasztok srácok, itt vagyunk, gyerünk, jó srácok, Half-Life 1, konyha. Mi a fasz? Ratings. Köci. Szedj. Mi köci történik, bassz meg? Nézd, valaki van a WC-ben. Miért vannak a földbe? Csávok a földbe ülnek. Mi a faszkajak? Menjünk innen. Ne zavarjuk őket, a kedves embereket. Pussoljon már ez a voice line, bassz meg, mi a fasz? Rating. Meg a gombot. Elve. Mindjárt kinyílik. Na jó. De ne zár, bazd meg. Ne. Nyom meg te is. Mindegy. Halló. Bassz meg, de utálom a kontrollt. Hello, sziasztok! Anyád, mi van itt? Ide fogunk bemenni, itt egy tesztet fogunk végrehajtani. Egy kísérletet. Test chamber. Egy test chamber. Szóval gyorsan le is mentünk. Shit, miért forgunk? Varvás benyomta a gombot. Bekapcsolom a rotort. Betolta a dolgot. Jaj, geci! Robbant minden. Mi a fasz történik? El lettünk teleportálgatni. Jaj, Geci! Ó, mi a fasz? figyeljetek csak az átlagos. Kicsit félrement ez a... Várj, kicsit félrement ez a... Ezt érzékelem. Kinyílik. Szóval mi is történt most pontosan? Szóval, ha még nem játszottál a Half-Life-val, akkor kb. Annyi, hogy ez a gép, ami az előbb felrobbant, ez alieneket engedett ebbe a világba, és most ezektől kell megvédenünk magunkat. Ezen kívül még célunk az is, hogy valamiféle megoldást találjunk erre az invázióra. Geci! Bazd meg, itt van valami űrlény. Shit. Geci, itt egy valami lézer, bazd meg, mi a fasz? Most vetted fel az első fegyvert. Ne csapj szét! Itt vannak alienek, bazd meg. Üssed! Ott van még egy! Kurva! Ennyi a vélemény. Pisztolyt, ezt ne felejtsd itt, ezt vedd fel. És hogy lövök vele? Ó. Hoppá. Na jó. Ez meleg helyzet volt. Nincsen pisztolyom. Meg kifogyott az ammó. Várjál, erre mi van? Várjál, ezt a csávót fogjuk. Mire is kell ez a csávó? Szóval van itt egy mellékszoba, amit csak ő tud kinyitni, és ezen belül van egy kis ammó, amire igazán szükségünk lenne. De van itt más is bizony. Szóval... Kurva anyád! Megölni akartalak igazából, sajnos nem sikerült. Ez csak ennyi. Itt a zombi. Itt a zombi másik oldalon. Úgy le lehet menni. Menjél. Lehet, hogy ki kéne úszni, ne? Itt van még. Itt ki lehet, Hogy rángat. Nem tudok kimenni. Gyere, ma. Futok. Várj, itt van valami kar. Ez leengedi ezt a liftet. Na jó. Én nem azt használom. Ne! Én lemegyek a nélkül is. Ne! A kurva életben én is! Le lehet menni simán. Egyből ott a vízbe összekrassolva, az meg egy ilyen dolog. De hátralévő részében nem is történt nagyon semmi érdekes. Azon kívül, hogy megpróbáltam felhílelni ezt a headcrabet, és azután mind a ketten elrontottuk ugyanazon a helyen. Ugyanazt az ugrásbanással. Ne, én is leestem mondani. És igen, tudom, hogy tudni akartátok. Elsőre megcsináltuk a parkour részt. És egyben mentünk tovább is a következő chapterre. Office Complex. Menjünk inkább szerintem itt. Geci, belelőttél. Na. Ugye? Boom! Egyik irányba ki lehet kapcsolni az áramot, csak találd meg azt. És akkor Barnabás világ megváltó felfedezést tett. Ó, hát ez a Half-Life. Gratulálok! Igazán lenyűgöző. Hát Geci, hát ezt játszottam VR-ba. Shotgun! Yes! Ilyet mondom. Na, még jó, hogy ezt megcsináltam. Most vissza fogsz lőni a turetre? Mi a fasz csináljak? Mutatom, nagyon szífenszi. Kikapcs. Ne! Szegény embert itt összezúzta egy lámpa. Faszom, kicsoda ez. Exit. Jó, későn visszaeltél. Hát bazd meg, amit történt, valami lőttem egy összefisen. Nézzétek, itt egy másik robbanós láda. Hát, ha már előzőleg nem sikerült... A faszom, megint nem haltál meg. Na hát akkor itt van életed legnagyobb ugrás, amit meg kell tenned. Ne! És akkor ezt most újra megpróbáltad ezt az ugrást. De faszomat bele! Jó! Csináljunk már egy hatalmas gunfight 1v1-et. Oh fuck!
Kicsit leestem, mindegy, legalább szerencsére nem magul legalább. Ne. Na, meghalt. A pirosok, hogyha belemész, aktiválsz tudatokat. És azok van mögöttem egy robbanós láda. Remélem tudjátok, ez mit jelent. Picsában, miért nem halt meg egyikünk sem? Szóval most már van izénk is, ilyen árkánk is. Nekem nincs. Lehet, hogy még amúgy nem kéne nekem se, hogy legyen. Ott van bent, ott meg lehet bent kapni. De be kell jutnunk valahogy. De ez visszafele van. Hú, a mész, visszafele megyünk. Oh shit. Gyakorlatilag ugyanaz az ötlet, ugyanabban másodpercben. Várjál, ezek kapnak egy gránátot. Kurva. Ne! Kevés HP-n van már. Itt van valami katona, bazd meg. Anyád, van valami sniperem. Oh shit, az faszán. Ó, hell no. De figyelj, E fölött át tudunk ugrani. A picsába! Wow! Kurva, hogy maradtam full HP-n? Ne, ezt, hogy csak bőrzbe tud lőni, ne! Szedj le! God damn, nincs gránátod? Nincs. Akkor nem dobunk le nekik. Yeah, medik. Jó. Mindjárt megdobjuk. Bazd meg. A kurva életbe elvesztettem az összes geci sok ammómat. Menjünk el erre először, itt biztos megvan. Hát ezen a részen így nagyon nem volt semmi, de... Ó, nézzétek, itt ez a szoba, ami az elején volt. Nem tudom, erre emlékeztek-e? Le a létrán. Óvatosan. Óvatosan. Gecis kurva élet. Őt kicsit feszültebb a... Figyelj, én itt nem tudok tovább jönni. Elértem itt ezt a helyet. De jó. Jó, nézzétek vonat. Vagy mi történik, hogyha... Azd meg! Arcon lettem csapva. Erőszakesen meg lettem basszva. Volt itt radioaktívok a dolgok. Gyorsan húzunk el innen. És akkor föl! Nem sikerült jól time-olnak. Gunfight. Gyorsan, milli. Oh. Knife only challenge. És itt sikerült, amire már mióta vártok. Zenét kérek. Let's go! Na. Ne. Elvitt a szegény csávót. Best fire. Nincs se power, se oxigén, se fuel. Hát ezt be kell akkor szerezni kellett valahonnan. Szóval egyből el is indultunk, hogy ezeket bekapcsoljuk. És menjünk, gyorsan. Na, itt sikerült megölnöm Barnabást, ezúttal nem is direkt. Annak, hogyha... Bazd meg! Itt ebbe az irányba az első dolgunk az lett volna, hogy bekapcsoljuk ezt a nagy ventilátort és felrepüljünk vele oda. De ez nekem olyan jól sikerült, hogy egyből bele is haltam. Bazd meg! Szóval ebből Barnabásnak gyorsan szóló mission is lett. Megtaláltad őket? Aha. Bú, és már be is voltak kapcsolva. A kövéjeljóval mennünk kellett volna, az az áram volt, de előtte volt ez a nagyobb ugrás, amit hát... Na, még jó, hogy ezt megcsináltam. Szóval ebből is egy szóló mission lett nagyon gyorsan. Csak a szokásosan, tudod, én ilyen nukleáris helyeken járok. És ez is meg volt. Jó, nyomhatom? Nyomhatod nyugodtan. És akkor most szétrobbantjuk ezt a kibaszott csápokat. Na jó. Let's fucking go! Meghalottak. És ezzel halottak a csápok. Bár nem élnek. Na srácok, ez a videó ennyi lett volna. Köszi, hogy puszi, hogy megnéztétek. Nagyon szép volt, nagyon jó volt ez a videó, majd folytatjuk. Eskü majd valamikor, még ezen után ez a videó kikerül majd valamikor, ugye? Persze. Na jó, srácok, köszönjük szépen a figyelmet, sziasztok, srácok, sziasztok!